Csongrádon még mindig gondot okoz a Tisza jegesedése, a szakemberek szerint következő egy hétben a folyó nem jelent veszélyt a Kőröstoroki üdülőterületen. Több rendezvény szervez idén is a Bölcső Nagycsaládosok Csongrádi Egyesülete, a programok között országos jelentőségű események is szerepelnek. Idén is szervez diákok számára sárkányhajó versenyt a Kis-Tisza Vízi Sport Egyesület, a nevezési határidő május 29. A csongrádi rendőrkapitányság vádemelést javasol egy helybéli férfival szemben, aki még szilveszterkor megrongált egy telefonfülkét. A feltételezett elkövetőt néhány percen belül elfogták a rendőrök. Köszöntöm nézőinket, önök a Csongrád Televízió híradóját látják. 60 kilométert kell megtenniük az 1 kilométeres szakasz helyett a csongrádi Nagyrétben lakóknak, illetve az ott gazdálkodóknak, hogy átjussanak a Tisza másik oldalára. A feltorlódott jég miatt sem a Fahídon, sem pedig a Kompon nem tudnak átkelni a folyó túloldalára. Megdöbbentő a látvány a Tisza-Csongrádi szakaszán. Az elmúlt évek téli időjárása azt a kérdést is felvetette, hogy el kell lebontani erre az időszakra a fahidat. Idén azonban olyan helyzet alakult ki, amelyre hosszú évek óta nem volt példa. Mi Kiskunfélegyházáról jöttünk megnézni, mert hallottuk, hogy elég nagy a baj, hogy a lakosoknak óriásit kell kerülni, talán 60 kilométert, hogy kenyeret, tejet tudjanak venni, mert nem tudnak átjönni a Komppal. Hát szörnyű maga a látvány, el se tudnám képzelni, hogy nálunk a saját otthonunkat hogy tudnánk megvédeni, hogyha ilyen jeges ár jönne. De hát nálunk szerencsére ilyenre nem lesz mód és lehetőség. Az önkormányzat számára is kihívást jelent, hogy nehezen lehet megközelíteni a nagyréti területet. Talán gyerekkoromban, így beszélve az üzemeltetővel, talán a 2000-es évben, illetve 86-ban volt egy hasonló, de ilyen mértékű tollódás ezen a szakaszon tulajdonképpen azt kell mondanom, hogy az elmúlt évtizedekben nem volt. Hát az mellett, hogy ugye az állatok gondozása, a kint élőknek az ellátása, a tanyagondnoki egyéb szolgálat tekintetében is azért nagy terhet ró a városra, illetve a megszervezése azért nem egy könnyű dolog. 60 kilométert kell körbe utazni, hát ez maga csak az út több mint egy óra ilyen tekintetben, tehát mindenféleképpen ez egy nehéz helyzet, illetve hát az összes sürgős ellátás ugye ebben az időszakban a másik megyét terheli, tehát mind a mentés, tűzoltás, rendőrségi ellátás tulajdonképpen átkerül a másik megyéhez ebben az időszakban. A jeges Tisza az ugye tudott meglepetéseket okozni. Az elmúlt években elmondtuk, hogy nem volt tél, felesleges szétbontani a hidet, hát sajnos a 2017-es január az rácáfolt erre a problémára, tehát nem csak magának a hídnak az üzemeltetése kérdéses, hanem az elmúlt napokban tulajdonképpen a két oldal közötti közlekedés is teljes egészében szünetel. A feltorlódott jég miatt sajnos már sem Komppal, sem Deregével nem lehet átjutni. Hát reméljük, hogy ez a helyzet minél hamarabb megoldódik, itt ahogy az üzemeltető kell beszéltem, tehát szakaszos maga ez a jég tollódás ezen a szakaszon, de sajnos itt van egy olyan pontja a Tiszának, amely elég gyakran beáll. Hát, hogy ennek most a jégtörő a megoldás, vagy más egyéb lesz, azt nem tudom. A Tisza túloldaláról 60 kilométert kell megtenniük a lakosoknak, ami időben és az üzemanyagköltséget tekintve is jelentős. Ahhoz, hogy átkerüljünk a Tisza másik oldalára, 60 kilométeres kerülővel lehet megközelíteni. Lehet választani Tiszaúg, Csépa útvonalat, vagy pedig másik vonal, Szentes, Kunszentmárton, úgy vissza Csongrád. Tehát tulajdonképpen egy kilométer távolság miatt 60 kilométert kocsikázunk körbe. Itt Csongrádnál is a Tisza úgy befagyott, hogy egy darabig közlekedni se lehetett, majd kis segítséggel kitörték itt a kompjáróba a révészek a jeget, így tudtunk közlekedni. Igaz, hogy csak időszakosan, napi 3 alkalommal, de ez is sokat segített a Tisza másik oldalán lakó embereknek, sőt, akik oda járnak munkát végezni, azoknak is nagy segítség volt. Most az olvadás kezdetével összecsúszott a jég,
Most látszik csak igazán, hogy milyen vastag jég keletkezett a Tiszán. Hát én emlékezetem óta, legalább egy 15-20 év óta nem emlékszek, hogy ilyen időjárás kialakult volna, hogy ilyen vastag jég keletkezzen a Tiszán. Hallani lehet, hogy a jégtörő hajók dolgoznak. Korábbi hetekben hallottam, hogy Szerbiába. Az is a tudósításokból kiderül, hogy fent a tiszalöki vízlépcső fölött is. Azt nem tudom elképzelni, hogy ilyen hosszú idő után nem sikerült ideírni még egyetlen jégtörő hajónak is, hogy ezt a kis jégtorlaszt itt megszüntetné, mert abban a pillanatban megoldható lenne a közlekedés. Annál is inkább, mert a Tisza alsóbb szakaszán már helyenként nem is látszik jég. Fölötte is ez az állapot van, csak itt egy ilyen éles kanyar van Csongrád város alatt, és itt megszorult, innen most sajnos nem tud kimozdulni. A másik probléma még az is, hogy itt van kikötve a pontonhíd, ami nyári közlekedésre alkalmas, de sajnos abban is úgy érzem, hogy kárt fog okozni ez a vastag jég. Tehát nagyon célszerű lenne minél hamarabb ezt a jégtorlaszt itt megszüntetni. Az előrejelzések szerint a következő napokban fokozatos enyhülés lesz, ami nagy mértékben segíthet a Tiszán kialakult helyzet tekintetében. A Tiszán tehát továbbra is áradás tapasztalható, de nem éri el az elsőfokú készültségi szintet. A Köröstorokban várhatóan a következő egy hétben a Szőke folyó nem önti el az üdülőterületet, jelenleg jeges ár sem fenyegeti a népszerű tiszai strandot. A Tiszán levonuló árhullám elérte a folyó csongrádi szakaszát is. Az üdülőket egyelőre nem fenyegeti a magasabb vízállás a Köröstorokban. A jelenlegi helyzetben megúsztuk a vizet úgy, hogy nem fog bejönni az ártérre, tehát a magához az üdülőterületre, mert úgy néz ki, hogy szerdai tetőzéssel 5-50, ha valahol nem alakul ki jégdugó, akkor tehát még nem is, vagy esetleg hátul fogja elérni az üdülők alját, a csatornában már ott most is van jelen pillanatban víz, ott szokott legelőször bejönni a területre, de úgy néz ki, hogy szerdai tetőzéssel 5-50-nel megúsztuk. Úgyhogy mi kisköre enged valamennyit, de hát az muszáj neki, hogy a jeget elbírja engedni, de ha valami korszakalkotó, valami nem történik, akkor itt mind megúsztuk, úgyhogy nem fog bejönni a területre. Vízügyel mindenkivel napi kapcsolatban vagyok, az üdülőtulajdonosok egyfolytában hívnak, hogy mi a helyzet, mi várható, azokat most aránylag meg tudtuk nyugtatni, hogy nincs semmi probléma, nem kell pakolni. Mondom, ez a 6-50-nél folyik össze a körforgóba, tehát ha 5-20 lesz, akkor is még mindenikben másfél méterünk, amihez nyugodt körülmények lesznek. A Köröstorokban 5,5 hektáron mintegy 387 üdülő található. Az egész üdülőtelet magántulajdon, meg egy-két ilyen vállalati üdülő van, tehát mindenki saját maga oldja meg a mentést is, akármi van. Itt az önkormányzatnak a úterőtábor terület, ami volt úterőtábor területén van ez a faházak, azokat, ha úgy érezzük, azokat ki kell vinni, be szoktuk vinni a betontelepre. A kemping területén, amik vannak úszófaházakat, azokat meg én szoktam igazítani, hogy mennek föl le, és azok bírnak mozogni. A Köröstorokban jelentős fejlesztések várhatók a következő években. Nem tudom, a pályázat hogy áll, ezt a polgármester hivatalnál tudják, akkor kinek betonozva az utak az üdülő területen, ha a pályázat megnyerne, és majd ami folyamatban lesz itt az úszóház, ami a volt honvéd üdülőnek a felújítása fog majd folyni. Nekem ugyanúgy van gondnoki feladat meg fog maradni, hogy még abban is, ez még most folyamatban van az is. Még egy előre, hogy a város ellátó intézmény a fenntartója a területnek, és akkor én azon belül, hogy az üdülőtartók kapcsolatban, az önkormányzattal, mindenkivel kapcsolatban egyelőre még. Több rendezvényt szervez ebben az évben is a Bölcső Nagycsaládosok Csongrádi Egyesülete. A programok között országos jelentőségi események is szerepelnek. A Bölcső Nagycsaládosok Egyesületénél már év elején elkezdődtek a munkák, több városi rendezvényen vesznek részt. Most februárban egy családi napra fogunk utazni az Országházba. Ez már évek óta egy megrendezett program. Ezt a Kárpát-medencei Családszervezetek Szövetsége és a Családlánc rendezi. Ide mindig új családokat viszünk, új gyermekeket, hogy az Egyesületnek, hiszen majdnem 100 tag családunk van, hogy mindenki részt tudjon benne venni, mindig új családokkal jelenünk meg. Ez egy kétnapos program lesz Budapesten. Február 24-én és 26-án pedig a Lakiteleki Névfőiskola szervez egy közéleti találkozót az egyesületek csoportvezetőinek, illetve önkénteseinek és az ifjúságnak. Ide egyesületünkből két fő megy szintén egy háromnapos találkozóra. Most a házasság hete programsorozatot segítették önkéntes munkájukkal.
Az idei legelső pont a rendezvény naptárunkban az a házasság hete volt. Az idén nagyon szerény munkánkkal tudunk csak hozzájárulni ehhez a rendezvényhez. 9-én, amikor kezdődik az egész ünnepség, akkor gyermekfoglalkoztatót fogunk üzemeltetni itt a művelődési házban, illetve őrizzük azokat a gyerekeket, akiknek anyukájuk, apukájuk elmennek a különböző rendezvényekre. Mi készítettük el a papírszívecskéket, amiket a különböző a város területein össze lehet gyűjteni, vetélkedőkkel, illetve résztvétellel, illetve megsütöttük a mézes kanátszíveket, amit majd a filmvetítés után megkóstolhatnak a résztvevők. Nyakunkon a farsang is, minden évben szoktunk a gyermekeinknek egy kis farsangi bulit rendezni, ami tényleg kizárólag az egyesületünk berkein belül van. Eszünk, iszunk egy jót, díjazzuk a gyerekek jelmezeit, és ezzel véget is ér. A húsvéti játszóházunk az már egy nagyobb falat. Az idén a belvárosi tájházaknál lesz megrendezve, a művelődési központtal együtt fogjuk egy városi húsvétot tartani. Majd ismét egy nagy rendezvényünk következik májusban, ez lesz a Családok Nemzetközi Napja. Május 13-ára van tervezve, amikor is Magyarországon, Csongrádon nálunk, a Bölcsön a Családos Egyesületnél lesz a központi rendezvény. Ehhez kapcsolódnak az összes magyarországi nagycsaládos egyesület, természetesen ahol ezt megkívánják rendezni és tartani. 5. alkalommal kerül megrendezésre az Apák és a Gyermek Nap. Ezt a közösségi házunk udvarán szoktuk megrendezni. Ez minden évben egy nagyon jókedvű, nagyon bohóckodós, úgymond hülyéskedős nap, amikor az apukákat különböző feladatok elé állítjuk, de egyben a gyermekeket is megünnepeljük egész napos játékkal, kézműves foglalkozásokkal. Ugyancsak 5. alkalommal kerül megrendezésre a Nemzetközi Egészség és Sportnapunk, ami most már mondhatjuk, hogy évek óta kinőtte magát egy nemzetközi családi hétvégévé, ahol a Kárpát-medencéből összejönnek a magyar nagycsaládosok, és 3 napig a városban leszünk. Ezt most az augusztusi 18, 19 és 20-ai hétvégére szervezzük. Pályázati források is segítik a tevékeny egyesület rendezvényeit. Megnyertünk egy pályázatot, a Védőháló a Családokért FOPOS pályázatot, ami keretében 2 évig nagyon sok munkánk lesz. Itt a fiatalok családi életre való felkészítésével, gyermeknevelés, gyermekgondozás terén, illetve egyéb családi közösségépítő programokat is beleterveztünk, de hát ezt hosszú lenne felsorolni, ezt majd mindig menet közben tájékoztatjuk a város lakosságát, hogy mi hol lesz. És mindezek mellett nekünk még olyan kötelezettségeink is vannak, hiszen tagjai vagyunk a Nagycsaládosok Országos Egyesületének is, az egyik tag egyesülete vagyunk, és az ottani programokon is természetesen ugyanilyen erőbedobással részt kell vennünk, mint amit, hogy helyben szervezzük. Ünnepi közgyűlésen veszünk majd részt Budapesten. Májusban nagyon zsúfolt lesz, hiszen nálunk is 2 nagy program lesz. Budapesten is lesz egy babaköszöntő program, és ugyancsak májusban lesz Budapesten a demográfiai fórum és a Családok Világkongresszusa, ott kerül megrendezésre, és az egyik nap a családok menete lesz, ez egy vasárnap, és természetesen a csongrádi családokkal szeretnénk részt venni rajta. Idén is szervez diákok számára sárkányhajó versenyt a Kistisza Vízi Sport Egyesület. A megmérettetésre június 2-án kerül sor. A nevezési határidő május 29. 200 méteres távon 20 plusz 2 fős hajóval versenyezhetnek a helyi és környező települések általános iskolásai és középiskolásai. A hajót, evezőlapátokat, a mentőmellényeket és a tapasztalt kormányos az egyesület biztosítja. A dobogós versenyzőket éremmel, a csapatokat kupával jutalmazzák a szervezők. A csongrádi rendőrkapitányság vádemelést javasol egy helybéli férfival szemben, aki megrongált egy telefonfülkét a városban. A 47 éves férfi 2016 szilveszterén megragadta az egyik nyilvános telefonfülke ajtaját, majd megfejelte annak üvegét, amely a gumikerettel együtt a földre esett. A feltételezett elkövetőt néhány percen belül a helyszín közelébe a rendőrök elfogták. A gyanúsított kihallgatása során elismerte a garázdaság elkövetését. A csongrádi rendőrkapitányság a nyomozás befejezését követően a helybéli férfival szemben vádemelést javasolt az illetékes ügyészségnek.
Csongrádon még mindig gondot okoz a Tisza jegesedése, a szakemberek szerint következő egy hétben a folyó nem jelent veszélyt a Kőröstoroki üdülőterületen. Több rendezvény szervez idén is a Bölcső Nagycsaládosok Csongrádi Egyesülete, a programok között országos jelentőségű események is szerepelnek. Idén is szervez diákok számára sárkányhajó versenyt a Kis-Tisza Vízi Sport Egyesület, a nevezési határidő május 29. A csongrádi rendőrkapitányság vádemelést javasol egy helybéli férfival szemben, aki még szilveszterkor megrongált egy telefonfülkét. A feltételezett elkövetőt néhány percen belül elfogták a rendőrök. Új híradóval legközelebb szerdán 19 órakor várjuk Önöket, adásainkat megtekinthetik honlapunkon, a www.csongradtv.hu weboldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!